nevem Nagy Dávid, itt a Duzmat Lajos név volt kiírva, elnézést kérek előre is, hogyha a kis bemutató nem lesz annyira smooth, mint kellene, beugrós vagyok, Lalinak sajnos eltört a lába, innen is jobbulást kívánunk neki. Amint látjátok, a HR és munkaügyi feladatokról szeretnék beszélni, és arról, hogy az egyik partnerünk ezt hogyan kezeli service managementben. De előtte még néhány szót szeretnék mondani magunkról is. Mi ez a Beewize, kik vagyunk, mik vagyunk, mit szeretnénk, mit képviselünk. Cégünk relatíve fiatal, 2021-ben alakult. Víziónk az, hogy az iparág meghatározó szolgáltatójává váljunk. Főbb szolgáltatásaink custom fejlesztések, tanácsadás, license management, itt Microsoft, Atlassian, IBM és Dropbox is rajta van a palettánkon. Emellett még Software as a Service megoldásokkal is foglalkozunk továbbá, épületmodellezéssel és felméréssel. A csapatunk jelenleg 41 fő, és folyamatosan bővül, mint ahogy a szolgáltatásaink is. Iparágak széles skáláján mozgunk, azonban 2 partnerünket szeretném most kiemelni, akire felettébb büszkék vagyunk. Az első egy meghatározó magyar vezető olajipari vállalat. Nekik 3D modellezünk, tanácsadunk és IBM programokban fejlesztünk. A második pedig egy takarítással és facility managementtel, meg még egész sok mindennel, de erre mindjárt kitérek majd, foglalkozó megint csak iparágába vezető magyar cég. És hát akkor nézzük is meg, hogy néz ki a kis service management portáljuk. Mint azt láthatjátok, egyébként ez egy Refined-dal témázott portál, Refined is itt van, ők nekik. Itt 11 csempe fogad minket, az alsó sorban custom kis szép ikonok vannak, de menjünk végig, hogy a felső sorban először is mit látunk. A legelső az a kis Jira ikon, ez arra szolgál, hogy aféle shortcut legyen a felhasználóinknak a Jira szoftver rendszerben, mert alapvetően ők ezt használják, ezt ismerik, innen szoktak átmenni, oda mindenki így használja, tovább ez az egyik kezdő oldaluk is. A második a Confluence, ami az intranet. Ezt használjuk tudásbázisra is, meg, hát mint említettem, meg oda is van írva intranet, karácsonyi képek tárolása, meg prospektusok, ilyenek. Az ISD megint egy service, vagy az ISD az egy service desk felület. Ez arra szolgál, hogy a partnerünk külső leányvállalatai ide tudjanak bejelentéseket bejelenteni, és szakszerű IT segítséget kérni az anyacégtől. Bocs, elnézést, túlmentem. A másik a Service Desk kézikönyv, ez egy 22 oldalas leírás arról, hogy is kellene használni ezt a felületet. Biztosak vagyunk benne, hogy senki nem olvasta el. Egyébként az is Confluence-en van, és a View Trackingből is látjuk, hogy nem túl sokan nyitották meg, de hát ez érthető. Felső sorból legutolsó még a kis repi ajándékrendelés. Itt a kollégák tudnak maguknak logózott mindenféle csodát, kulacsot, külső aksit, meg egyebeket rendelni. Na de menjünk az alsó sorra, erről egy kicsikét bővebben is beszélek nektek. Maga az IT Service Desk, ez általános IT probléma bejelentésekre használt, kilépők, belépők, új eszközök, nyomtatók, tonerek, biztonsági incidensek és kártyával kapcsolatos bejelentéseket lehet ide intézni. A következő, amire majd vissza is fogunk térni és részletesen beszélni, a kis HR Service Deskünk. Itt a munkavállalók munkaügyi beléptetése, kiléptetése, akár igazolások kérése, új munkakörigény, vagy egyéb reklamációkat lehet feladni. GPSD. Itt lehet céges járműveket igényelni, mint magánhasználatra, személygépjárműveket, vagy esetleg tehergépjárműveket is. Itt lehet a kis formon specifikálni, hogy milyen igényeket szeretnénk, van-e bármi, tervezett bérleti díjat és tervezett futást is. Nyilván ez jóváhagyáshoz kötött, ezért nem Porsche-val jöttem. A másik, itt említettem, hogy sok mindent csinál a kis partnerünk. Van egy saját fejlesztésű takarító robotuk is, és ez a portál pedig arra való. Itt a robottal kapcsolatban lehet hibákat bejelenteni, kéréseket, esetlegesen új takarítási területigényeket felhozni, vagy csak általános tanácsadást kérni. A másik ilyen lefedett iparág pedig még a bértextília, amivel foglalkozik a partnerünk.
Ez magába foglalja a munkaruhákat, ezeknek a mosását, takarítását, tisztítását, vasalását, szállítását háztól házig, és ezen a portálon tudnak ezekkel kapcsolatban új munkaruhákat kérni, javításokat, méretcseréket, és még a partnerünk, a külsős partnereknek az állományát is egyébként egy vállalati irányítási rendszerben tartja számon. Ebben bekövetkezett bejelentéseket is tudnak itt bejelenteni, vagy alapvető információkat kérni. Mindjárt a végére érünk ennek, és akkor menjünk a HRSD-re, aztán ebédelhet mindenki. Van még ez a csoda BKISD, itt bankkártyákat lehet igényelni, a céges nyilván munkához kötött vásárlásokat ezekkel tudják fedezni, itt meg lehet adni, hogy mekkora a limit, ki lesz a jóváhagyó, miért kell, és nyilván van egy adatbázisunk is így arról, vagy adatbázisuk is arról, hogy kinél milyen kártya van. Nyilván ez nem a legjobb, de jobb, mint egy Excel. Na de, HR Service Desk, és akkor beszélgessünk erről, hogy itt mit lehet megvalósítani. Ezek a request type-ok, amik elérhetők: beléptetés, változás, bejelentés, munkaerőigény, pozícióigény, reklamáció. Nézzük meg, hogy néz ki egy ilyen beléptetés folyamat. Nem fogunk teljesen végigmenni a kis alapmezőkön, majd néhányra fogunk kitérni, de itt meg lehet adni, hogy milyen a foglalkoztatás típusa, milyen a munkarend, munkaidő, meg ilyenek. És utána, ha kicsit lentebb tekerünk, amiről még szeretnék beszélni, itt a két érdekes mező, ami lehet, ez a foglalkoztató cég és az üzletág. Erre amiatt térünk ki, mert ezek insight field mezők, vállalatirányítási rendszerből adatbázis kapcsolattal vannak szinkronizálva a partnernek az elérhető cégei, azon belül az üzletágak. Az üzletág egyébként egy insight reference object, tehát csak azok az üzletágak látszódnak, amik az adott céghez tartoznak. Gyorsan egy kicsit rátekintünk, hogy az Insight-unkban egyébként mi is van. Itt tároljuk a cégeket, a szervezeti egységeket, a munkavállalókról bizonyos adatokat, különböző jóváhagyókat. És itt fontos megjegyezni, itt van egy alapvető bérszámfejtési szoftver, meg a vállalatirányítási rendszer is, amiből átszinkronizál minden hajnalban, hajnali 3 körül az aktuális állomány és változások, hogy így az Insight táblánk is egy up-to-date és karbantartott helyes adatokkal rendelkező tábla legyen. Fontos ezt is megjegyezni, hogy ha viszont valami adat nem jelenik meg, az általában azért van, mert nincsenek a megfelelő rendszerekben még felvéve. Ilyenkor a felelős osztályt kell keresni, és egy szinkront is tudunk indítani, hogyha éppen nagyon indokol, de általában meghagyjuk, hogy az adott scheduled időkbe fussanak ezek. Ami még fontos, hogy néhány ilyen inside objectnél vannak lejárati dátumok is, mondjuk projektkódoknál. Ez azért tud fontos lenni, hogy ha esetleg az adott projekt kifutott, akkor arra már ne léptessenek be új embereket, ne vegyenek fel új embereket. Fontos, hogy nem törlünk adatokat, hogyha esetleg le is járna maga a projektkód, hanem csak inaktívá tesszük, így megmaradnak a historikus adatok is. Hát aztán még van egy csomó generic mező, amit így meg kell adni, hogyha munkába szeretne állni bárki. Ezekkel nem untatnálak nagyon titeket. A bejelentő egy standard bejelentő felületet lát, viszont még itt jön egy... Itt nyilván a bejelentés az jóváhagyáshoz kötött, a jóváhagyásra vár állapotba kerül, amit így nem tudom, látszik-e vagy nem, de felettes Fülöpnek kell jóváhagyni. És amiután ez megtörtént, mint látjátok, itt létrejön egy klónozott ticket. Ez még egy kicsit talán érdekes lehet. Egy post functionnel hozzuk létre, átmásoljuk a meglévő adatokat a service management ticketből az új ticketbe, és ez már egy Jira szoftver ticket lesz. Most meg lehet kérdezni, hogy miért csináljuk, meg miért duplikálunk. A válasz csak egyszerű, license optimalizálás a HR önmagában, több mint 60 főt foglal magába, és ha mindenkinek lenne service management license, akkor a legkisebb 50-esből pikpak kifutna a partner. Viszont így, hogy tudjuk használni a szoftvert, így nem kerül extra license költségbe. Egyébként a ticketek oda-vissza egymással mozognak, és a kommentek is átmásolódnak. Amit még nem említettünk, hogy nem csak a EMU, tehát a munkaügyi feladatok projektbe, de bizonyos request type-ok esetében új munkakörigény és munkaerőigénynél, akkor a HR feladat Jira Software projektbe kreálódik le egy ilyen Jira Software ticket. És így hát nagy hirtelen ennyi volt, mindenkinek jó étvágyat kívánok.
Aztán köszönöm szépen a figyelmet.